mai rendezvény alapvetően egy bemutatkozó megbeszélés volt számos olyan magyar céggel, akik a Hyper adatbázisban feltalálhatóak. Ezek a cégek alapvetően digitális fejlesztési, digitális technológiai kompetenciákkal rendelkeznek. A megbeszélés célja az volt, hogy föltárjuk azokat az együttműködési lehetőségeket, amelyek eredményeképpen az amerikai vagy észak-amerikai piacon ezek a cégek meg tudnak jelenni, kezdetben egy pilot keretein belül, és arra építkezve effektíve egy nagyobb piaci jelenlétet hogyan tudnak szert tenni. A rendezvény sikeres volt, a cégek abszolút jelen voltak, proaktívan részt vettek, nagyon sok hasznos információ elhangzott és kicserélődött. Én rengeteget tanultam, a skála széles, a kompetenciák erősek, és úgy gondolom, hogy számos ígéretes cég van, akik számára az amerikai vagy észak-amerikai piac jelentőssé tud válni.